Sziasztok srácok, én Roboma vagyok, és ebben a mai videóban folytatni fogom a Roblox sorozatomat. Ez lesz a 7. rész. És ebben a mai videóban itt lesz velem Cápa és Venci és Áron. Srácok, szerintem menjünk hajótúrázni. Jó, hova megyünk egyébként? Hát egy erdőbe. Jó, de jogsid van. Nincs, de mindegy. Jó, reméljük túléljük. Benci, készüljünk fel, hogy neki megyünk egy jéghegynek. Jó, nyugi. Ez nem a Titanic. Ja, reméljük nem fogunk ketté szakadni. Mindjárt ott vagyunk a parton. Tenger mélyén lyukadni ki. Hát, ez nem lenne. Beszélni nem tudok. Ez nem lenne túl jó. Már mindjárt ott vagyunk, nem lesz semmi baj. Jó, innentől már, ha... Jó, ez már így... Jó. Megérkeztünk. Várj, én túl sok KFC-tettem, nem tudok kiugorni. Várjál! Ezért mondtam. Sikerült! Oh my god! Oh my, mit írsz? Várj, de nem láttam szubrobóban. Jó, Menjünk! Jó, oké, menjünk, oké. Veszek valamilyen Van elektromos rolleretek? Itt van 4. Itt van Maximális speedre raktam. Nem akartam belenni a fennpákba, de jól van. Gyertek, srácok! Nekem úgy rollerem van. Gyertek, srácok! Menjünk. Hová? Ugye nem az erdőbe éjszakázni. Erdőbe megyünk. Ja, az a legjobb. Akkor sok szerencsét, hogy elkapjanak a vérfarkasok minket. Geci! Siess! Sietek. Már mindjárt ott vagyunk, srácok. Ja, közben biciklézek, és közben eszek egy hamburger, de amúgy mindegy. Egyszerre égeted a kalóriát, és be is viszed. Amúgy, ja. Oké, mindenki itt van. Ja. Már csak hogyan fogunk oda jutni? Az erdőbe. Valahol itt van, nem tudom. Figyeljetek, mondtak egy 2 millió IQ-t. De. Amúgy én kibéreltem egy golfkocsit, menjünk azzal. Oké, felvettem. Telefonálok. A maximális sebessége az 40 km/óra. Szóval akkor körülbelül... Jó, az jó sok. Ó, mi az a ház? Úristen! Six-nine! Mi a szar? Húsvét van! Nem lehet bejönni a házba! Six-nine! Mindenki meneküljön! De szép ez a ház! Itt van egy kicsi növényke. Álljatok már, ez az én házam! Ez egy növény! Nem, ez nem egy növény, ez egy automatikus Áron, Itt egy kamera! Boton kérdezhetek Abban ne nézd bele, meg kiszúrja a szemed. Igen? Áron megdögölt. Hogyan? Hát, hogyha hangosak vagytok, akkor én vezetről ki a szememből, és eltanáltam Áron, úgyhogy mehetünk temetni. Ez hülyeség. Szomorú vagyok, nagyon! Akkor most 10 perc jazz szünet Áronnak. Én mondtam nektek, hogy vigyázzatok velem. És nagyjatok csendbe. Ezt is mondtam, csak annyira hangosak voltatok, hogy ezt se hallottatok. Szerintem vigyük egy hullavontatóval Áront. Várjátok, felhívom egy hullavontatót. Gyertek. Tűn. Bepakoltuk a hullát, most viszont vigyük el. Én majd vezetek. Gyertek. Jó? Amúgy van jogsid? Mert te vagy a legkisebb, de mindegy. Hát ezt a kocsit
szoktam használni. Csak itt a tájban nincsen kögös senki, úgyhogy itt meg lehet szedni a szabályokat. Mindjárt kész. Áron meghalt. Sajnos. Jaj, majd feltámasztom. Nagyon Olyan szomorú fiatal vagyok. volt. És sose fog feltámadni. Nagyon szomorú De vagyok. felfog, mert démon vagyok. Ja, Jó, bocs, hát se fel fog mondtam. támadni, de... Nagyon De nem a szomorú földön, vagyok. már nem fog Legalább szerepelni. ameddig nem halnak, hogy démon vagyok. Nagyon szomorú vagyok. Én nagyon szomorú vagyok. Na mindenki mondja valamit Áronnak. Áron, miért nem mentél el a tejért? Tejért, dobozos tejért. Most én. Áron, miért nem kértél tőlem csillámpóni? Most Benci jön. Jó, most én... Áron! Amikor a 13. szülinapodat ünnepelted volna, akkor meghívtalak volna KFC-re. Amúgy elmegyünk KFC-zni. Jó ötlet. KFC-zni. Aha, Jó, oké, akkor... éhes vagyok. Nem is írok már. Végre KFC-zünk egy jó. Ja, nem is érdekel Áron. Te szegény az autóba menj. Jó, nem ebbe az autóba. De az egy táblat. Sziasztok! Bukó! Akkor én vagyok az a... Jó. Ha bár az a kocsi sokkal jobb. Mondjuk igaz, hogy ez egy Ferrari, az meg... Ez egy miért nem ilyen tudom. gyors? Hát de ez meg lassú. Valaki? Jó, igazából nincsen lassú. KFC, csak Meki, úgy. De ez lassú. Ez a KFC! Hogy tegyem be? Jó napot kívánok! KFC. Jó napot Szeretnénk kívánok. 50 darab KFC-s egyszemélyes boxot. Jó napot kívánok. Szeretnék 50 személyes. Egyszemélyes. Szeretnék 50 személyes kosárt. Van? Mi van? Amúgy nincs senki, már nem azért. Egyszemélyes kosárban Én leszek az szeretnék. eladó. Jó napot kívánok! Mit szeretnének? A pénz, tudod a pénz? Aha, Elrabolni. 50, adjál Nem nekem látom, és nem félek 50 köszönni. darab egyszemélyes kosár. Jó, rendben, mindjárt készítem. Adjad ide! Nem Kínálom! csinálom! Na, várja. Ez jó. Ami ide, akkor adjad már ide. Ez nem egy perec, esküszöm, ez csirke. Inkább elveszem én magamnak a mai menüt, ami nem is egyszemélyes kosár, de minden. Hát de itt az SMS kosár. Ez a mai menü. Igen. Finomnak néz ki, meg ezt. De én vagyok a hónap dolgozója, köszönöm. Finom a kajad. De ember, én nem is itt dolgozok, csak betörtem, hagyjatok! Na jó, várjál, én is eszek már legalább. Sziasztok! Ez a csodálatos burger, csirke is van. Van steak. Megtöltöm a kocsit. Van hamburger. Figyelj, elsősorban steaket eszem, mert ez úgyis mindig jó. Nem lopunk. Enyém finoman, mint a tiéd, haha. Nekem nekem minden kölyö megvan. Mi? Minden kölyö megvan. Hamburger, csirke. Már megbocsássatok, de nekem van egy 10 per 0-ás Egyéb a kocsi. te kajad. De még nézem meg mindenhol kaja. Egyéb a te kajad. Előttem a mentőt. Ja, nem, az Oké, nem bőr. felmondták szer. Jó, fincsi volt, nyom, nagyon jó volt. Segítség. Tényleg jó volt. Még Elütött a rendőr. Sziasztok, srácok, itt volt velem. Elütött a rendőr. És? Lenci, Halott Áron. Ja, ő már iratkozzatok fel! Rokomagra. Sziasztok! Legyetek És jók, ha meg nem VML teamre! Azért engem is. Ja, meg rá is. De szép lett a kocsi. VML team! Na, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok, srácok! Sziasztok, srácok!